Valami közeleg. Valami, amit talán nem tudunk megállítani. Mielőtt ez a nap véget ér, elképzelhetetlen döntés elé kényszerülünk. Sok harcossal küzdöttem már életemben. Sokkal erősebbek voltak, mint mi mindannyian együttvéve. Mégis meghaltak. Olyan ellenségekkel szemben add meg, és olyan veszélyekkel, amik tized annyira sem rémítettek meg, mint ez a mostani. Minden áldozatuk hiába való lesz, ha nem fogunk össze. Tegyétek félre a Pitiáner vitáit. Csak egy dologban legyetek biztosak. Ha visszatértek, testvérekként fogtok visszatérni. De jegyezzétek meg a szavam. Csodára lesz szükségünk. Hé, haver! Ez lehetetlen.